Egy pillanatra állj meg a gyönyörű ünnepen, a hétköznapból kilépni így lehet. Jaj, nekem valaki vágja a koralom. SpongeBob, Patrick, nekem ez fájdalom. A világ a szépet szereti, élvezi. Gyorsan tűnjetek, mielőtt megveszek. A karácsony édes, gyönyörű karácsonyé. Mert mi vásárolunk, díszítünk és hullik a hó. Hé, Patrik, ott van egy kíváncsiskodó. Mi? Ki? Én? Késő van, mennem kell, takarodó. Karácsonykor a kukának is illata van. A karácsony édes, gyönyörű karácsonyé. Derem, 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 derem. Mit akarsz, nézd, mennyi rengeteg munka vár. Gyere ki a házból, mindenki te rád vár. SpongeBob, tüntesd el ezt az izét már.